Sziasztok! A mai videóban egy Zoom H6-os tartót, keretet fogok nektek bemutatni. Az ötlet nem tőlem származik, én úgy gondolom a korrektség ezt kívánja, hogy ide kilinkelem nektek azt a videót, amiben én ezt láttam. Viszont annyira drága és költséges mutatvány úgy megépíteni, hogy ők ott bemutatják, hogy rögtön elmegy az embernek a kedve. Viszont a magyar ember találékony és így legyártatja saját magának. Nekem így néz neki a hangfelvevőm. Igaz, hogy nagyjából fél évbe telt, mire ezt így szépen össze tudtam pakolni, minden egyes méretet, linkeket megtaláltok a leírásban, mit, hol vásároltam meg, de röviden nézzük át. Kezdjük először is a kerettel, amit az egyik kedves nézőm gyártatott le nekem. Ha külföldről is nézed és szükséged lenne egy ilyen keretre, írjál neki, főleg írjál, jó, és akkor fogja tudni értelmezni angolul vagy németül. Tehát a megadott e-mail címre vagy Facebook oldalra írjál, jó, és akkor meg fogja neked mondani, hogy mennyiért tudja neked ezt legyártatni, tehát 4 oldalból áll, és erre én 6 mm-es, azaz 1/4-es furatokat kértem. Na most itt elő található egy Zoom H6-os hangfelvevő, amit én tiszta szívből tudok ajánlani, az ára nagyjából 300 és 400 euró között mozog. A túloldalon található 2 Rode Filmmaker kit, ennek darabja 100 000 forint, tehát nagyjából 300 euró. Két oldalon pedig 2 powerbank, az egyik az egy 20 000 mAh, a másik pedig egy 10 000 mAh, és akkor így mindegyiknek külön van ellátása. Na most mi kell ide még hozzá? Egyszer ide belülre került egy Magic Arm, tehát ez tartja a Zoom H6-os hangfelvevőt. Felülre került egy fogantyú, AliExpress-től rendeltem, illetve ide belülre, ha benéztek, ez a 2 egy adapter, ami bele van téve egy vaku papucsba, tehát 2 vaku papucs kell hozzá, az pedig fel lett csavarozva, tehát így áll össze ez a technika, és akkor kábelkötegelővel lett szépen rögzítve. Nagyon fontos, hogyha veszel egy Zoom H6-ost, először én ezzel a csatlakozóval használtam, ezt felejtsd el, mert nagyon rossz minőségű lesz a hang. Erre rájöttem, hogy ez a fajta csatlakozó, erre van szüksége. Természetesen ezt is megtalálhatjátok a leírásban. Én Németországban Thomantól szoktam rendelni, egy nagyon jó bolt, nagyon jó áron tudtok onnan rendelni, akár Magyarországra is. Jó? Úgyhogy ebből állna nekem így a hangtechnika, és akkor így kényelmesen tudod magaddal vinni, tehát hogy egyszer a mikrofon az itt található, és te ettől a hangfelvevőtől legjobb tudomásom szerint akár 50 méterre is el tudsz távolodni, és fogja neked tökéletesen venni a hangot. Természetesen ajánlok mellé még egy fülhallgatót is, hogy meg tud hallgatni, hogy milyen épp a hangnak a minősége. Erről azt kell tudjad, hogy 4 csatorna plusz egy hangfelvevő található elő, tehát mind az 5 hangot csatornáról külön tudod venni a hangot, el tudod némítani, szóval ezt a Zoom H6-ost nagyon tudom nektek ajánlani, aki komolyabban gondolkodik így a videózásban, vagy riportokat szeretne készíteni. Jöjjön akkor a komplett leírás, linkeket pedig megtalálhatjátok a leírásban. Ha tetszett ez a mai videó, akkor tarts velem legközelebb is, amiben be fogom mutatni, hogy a csatorna milyen fejlesztéseken ment át az elmúlt időszakban. Sziasztok!